Már is megyünk tovább, mert hogy elárverezi elhíresült vasaló deszkáját a makói testnevelő tanár, Vezsenyi László itt van velünk. Jó reggelt! Jó reggelt! Jó reggelt kívánok, és üdvözlöm Önöket, illetve a kedves tévénézőket, és engedjék meg, hogy rögtön megragadjam az alkalmat, és hát elnézést kérek azoktól, akik már úgy gondolják, hogy mit keres ez a fickó még mindig itt a televízióban. Megnyugtatom őket, hogy kizárólag csak az állatok, az elárult cicákutyák érdekében vagyok még itt. Mert ugye ezért az árvezés. Egyébként én meg is lepődtem, amikor nyilatkozott az esetről, akkor azt mondta, hogy most már az egészet nem csinálná meg, hogyha tudta volna, hogy ez lesz belőle, akkor biztos, hogy nem csinálja meg. Most pedig majd megint beszélnek erről, de nyilván most már más szempontból. Hogy jött ez az ötlet, az árverés maga? Hát tulajdonképpen azért nem úgy keltő dolog ez, a családunk nagyon nagy állatbarát. Tehát nővérem a fél utca macskáit eteti, és itt nálunk is nagyon nagy becsben vannak az állatok, a Zsuzsi kutyánk most is itt van egyébként mellettem. De hát közhelyesen mondhatnám azt is, hogy most ez úgy tűnhet, azt is mondhatnám, hogy mint amikor a szépség királynő a világbékéről beszél, de abszolút nem erről van szó. Tehát én nem gondolom, hogy a válság miatt a felelős állattartók azok most tucat szám szabadulnának meg házi kedvenceiktől. De egy másik aspektusból tekintve elgondolkodtatott a dolog, hogy ezek az állatvédő szervezetek, főleg akik menhelyet is tartanak fenn, gyakorlatilag állami támogatás nélkül kizárólag az 1%-os adó felajánlásokból tudják ezt a nagyon hálás és nagyon hasznos tevékenységüket végezni. Ha most a gazdaság bajban lesz, mert ugye hát ezt halljuk, hogy bajban van, és a jövőre vonatkozva is ugye azt halljuk, hogy nagyon sok cég becsődött, vagy legalábbis nagyon visszafogta a termelését. Én úgy gondolom, hogy az adóbefizetés is kisebb mértékű lesz, nyilván az 1%-ok is kisebbek lesznek, esetleg el is maradnak. És hát én azt gondolom, nagyon rossz belegondolni is abba, hogy mi lesz akkor ezekkel az állatvédő szervezetekkel, állatmenhelyekkel. Tanár úr, bevallom őszintén, hogy akkor, amikor ön viccesen megpróbálta a száraz körülmények között egy vasolódeszkán megmutatni, hogy hogyan kell úszni, én nem láttam szembe jönni azt, hogy nem sokkal később már árverés, gazdasági, hát gyakorlatilag egy professzionális gazdasági előadást tartott arról, hogy mik és hogy vannak az adóbevételek. Akkor, amikor ön ezt kitalálta, megvalósította, gondolta volna, hogy ekkora hullámokat ver, hogy a miniszter beszél róla, hogy politikai pártok tűzik mondjuk zászlójukra, is erről beszéltek? Tehát, hogy ekkora történet lesz ebből a vasalodeszkás történetből? Hát szó nincs erről. Én most is csak annyit tudok megerősíteni, ez egy poén, ez egy vicces dolog volt. Hát az más kérdés, hogy most hónapokkal később azt gondolom, hogy talán mégis lesz ennek egy olyan haszna, hogy itt megjelennek a tévében önök előtt, és ha esetleg van még az országban egy olyan tehetős vállalkozó vagy cég, aki nem hallotta ezt a dolgot, de szánna erre összeget, hogy támogassa ezeket a szervezeteket, akkor én azt gondolom mindenképpen hasznos az, hogy még mindig itt untatom a tévénézőket. És akkor lehet, hogy mégsem bánta meg, mert hogy azt most, is mondta, hogy megbánta. Most egyébként kedves nézőnk éppen a hátúszást látták ebben a pillanatban. Mi a kikiáltási jár, és látják ebben a pillanatban is. Egyébként én nem tudom, ezt Katinkának azért meg kéne mutatni, hogy technikailag teljesen rendben volt-e így, de ha már így mutatja, mondja el nekem, mi a kikiáltási jár a vasalódeszkának? Hát konkrétan, tehát felvezetett címben, hogy én árverezem el, ez már így nem teljesen valós, mert én ezt a tappancs állatvédőknek átadtam. Ez egy Szeged melletti szervezet, és illetve alapítványi szervezet, és ők kezelik ezt a dolgot. Én már ebből szerettem volna teljes mértékben kivonulni. Jelenleg én úgy tudom, hogy az ő Facebook oldalukon található fent ez az árverés. Ők, ha jól emlékszem, 2000 forintról indították ezt, és 500 forintos licit lépcsőkkel. Ami nagyon komolyan vehető, és amit most követtem, hogy 100 000 forintnál tart már ez az ominózus vasaló deszka. Én azt gondolom, hogy ez már mindenképpen egy olyan szép összeg, aminek az itt élő kutyák, cicák nagyon fognak örülni. Meddig lehet még licitálni, azt tudja, hogy meddig tart? Péntek délig tart ez a licit. Holnap délig, akkor még gyorsan-gyorsan tud mindenki licitálni. Tanár úr, marad az iskolában? Igen, maradok. Szeptembertől visszavárnak, tehát igazgatomtól megkaptam azt a levelet, amit ugye a sajtóban is közöltem, hogy számítanak a munkámra.
Én pedig közben nézem a Facebook oldalt, ezzel a vasalódeszkával fotózkodnak, mint egy ikonikus műtárgyal gyakorlatilag mások. Sok sikert, be fogunk számolni a végeredményről. Köszönjük szépen, hogy itt járt nálunk. Köszönjük szépen. Nagyon szépen köszönöm. Viszontlátásra.